Azt feltételezem, hogy mindannyian tapasztaltunk már elképesztő fogfájást. Tudjuk, hogy a rossz fogak azok együtt járnak a diszkomforttal, a stresszel és a fájdalomérzéssel. Ebben a videóban olyan protokollokat fogok bemutatni, amelyekkel ezeket a problémákat meg tudjuk előzni, valamint egy olyan szájhigiéniai rutint, amit én már hónapok óta tartok, és nekem elképesztően jól működik. Ezeknek a lépéseit fogom elmondani, és amelyek közül, hogyha te is beraksz párat a mindennapjaidba, akkor biztosan jobb lesz a szájhigiéniád és a fogaidnak a minősége. A nevem Szabó Áron, és ez itt a Feel Better. És akkor az utolsó protokoll az a xilotol rágó gumival kapcsolatos. Én nemrég elkezdtem ilyen xilotol rágókat is használni. Ezek azért nagyon jó dolgok, mivel ez a xilotol egy ilyen édesítőszer, és ugye azt már mondtam korábban is, hogy a szánkban élő baktériumok azok elkezdik a szénhidrátot megenni, és ilyen savat generálnak belőle. És ezek a baktériumok nagyon szeretik ezt a xilotolt is, és inkább ezt választják, mint a szénhidrátot. Viszont ebből nem tudnak savat előállítani, így a pH értéke a szánknak jó tud maradni. A teljes videót az alábbi címmel megtalálod a YouTube-on.